Hello, ma megnézünk olyan videókat, amik ki vannak téve, hogy robotok támadtak emberekre. Lehetséges, hogy lassacskán eljön a Terminátor film igazsága, hogy a robotok fellázadnak ellenük. Képzeld el, hogy egy fesztiválon vagy, mindenki táncol és jól érzi magát, amikor hirtelen egy AI robot a tömeg felé fordul és megtámadja az embereket. Ez nem egy sci-fi jelenet, hanem a valóság. A kínai Tianjin városában egy robot fellépés közben váratlanul megindult a nézők felé, és rájuk támadt. Szerencsére a biztonságiak azonnal közbeléptek, de a felvétel már bejárta az internetet. Emlékeztek, amikor egy raktári robot egy dolgozót összekevert egy ládával, vagy amikor egy másik egyszerűen összeesett munka közben? Az ilyen hibák miatt sokan aggódnak, hogy a mesterséges intelligencia egyre inkább kikerülhet az irányításunk alól. A támadó robot esetében a szervezők szerint csak egy technikai hiba történt, de jogosan vetődik fel a kérdés, szerinted mennyire bízhatunk a robotokban? Szerintetek hiba volt a robotba, vagy pedig tényleg elkezdtek lázadni ellenünk? Lássuk a második videót. Hey everyone, welcome to today's video. We've all seen the sci-fi movies where robots turn against humans. But what if we told you it might already be happening in real life? According to reports from China, an AI-driven android at a public event allegedly broke protocol and attacked a spectator. Just think, this is all happening before these robots are equipped with advanced